Azt a gyerekek jelenleg megcsalni, hogy ígértem, folytatódik az Euro Truck Simulator 2. Mindjárt beállítom nektek a kamerát. Amúgy onnan kezdődik, ahol abba hagytuk. Mi ez? Jaj. De semmi sincs várni. Szóval nem tetszik neked a videózóm, vagy a videózásom. Lesz mindenfajta videó várható, most akkor mutatom is a képet. Hát most ugye maradunk a demónknál, saját demónknál. A Jani. Na tölti vagy most? Személyesen. Szóval gyerekek, remélem ez a videó tetszeni fog nektek. Második rész, Euro Truck. Hát nem tudom, most is, mint hamar lenne egy kicsit a kép. Most igazából nem tudok állítani. Nem tudok. Ez a játék egyszerűen ilyen, hogy homályos, nem jó a grafikája. De viszont elég jó el lehet vele játszani szerintem, szóval nem tudom, nektek ott tetszik. Második része... itt vagyunk a benzinkúton, ja. Mi ez? Motorhiba. Megyen ez, szóval gyerekek, megyen. Hova megyünk is? Merre kell most menni? Haj, egyenesen? Mi ez? Hát ennek a kamionnak nagyon nagy motorhibája van. Szóval mindegy. Szóval gyerekek, mindenfajta videót várattok tőlünk, vagy tőlünk, mi baszok, hogy a Dream csapatba beszéltem. És abban is benne vagyok, csak az a Dream csapat, ez pedig a saját blog. Szóval, tudjátok, nem? Lesz mindenfajta videó, hogy mondtam. Gameplay is. Most szépen a FIFA-n dolgozom. Nem tudom, írjatok, hogy vagy hogy mondjam, rendes Barcelona valamilyen meccset, Manchester United, vagy megpróbáljuk úgy, hogy saját csapatként, vagy a saját csapatom. Hova már írjatok. Amúgy most is még egy kicsit beteg vagyok, azért nem nagyon videózgattam mostanában, vagy csak 3 videó van feltétlenül, szóval. De lesz több is, nagyon sok videó lesz. Ahogy mondtam, lesz Outlast. Ami nem nagyon szeretek vele játszani, mert kurva félelmeztő bazd. De akkor is jó az. Szóval én nem tudom. Én az Outlastot szeretem játszani. Egyszer játszottam, kicsit beszartam tőle, de így szerintem jó játék. Ilyennek kell lenni egy horror, és már megint borul a idő, minden. Szar. Megint nem bandikammal csinálom, hogy ne az én fejemet, hülye fejemet nézzétek, hanem nézzétek a képernyőt, szóval. Na. Tantitől. Súcsmura. Ki ne gyere? Azt hittem, kigyössz. Nem ez wifi azon, van mindenhol. Most erre kell egyáltalán menni. Erre. 4 perces közben a videó. Sisma végülüzem. Lesz Euro Truck harmadik rész, csak ez a második. Megint motorhiba. Megint motorhiba. Persze. Mert már megyen is. Ez a kamion azért sok mindent kibír, hogy neki mentünk mindennek. Már nem most az elsőbe, majd nézzétek meg. És már megint sötét van. És amit a játékban szeretnék elmondani, hogy itt jóformán minden sötét van. Most le kell fordulnom. Jaj, motorhiba. Közben megint csak motorhiba.
ki se fog menni, bazd meg a hegyen. Jó van, megyem. Ez a kamion, amit kibír, kurva hely. Súcsumuralva, még elég messze vagyunk. Még kurva messze vagyunk, és már 5 perces a videó. Szóval gyerekek, remélem tetszik a videó. Elfordul. Nem, hogy nem megy. Motorhiba. Nem, hogy itt vége mindennek. Megyen. Ez mindent kibír, ez a kamion. Megint neki. Mi csak tudjuk, hogy azért a kamionnak mindjárt annyi, de azért még neki megyünk egy kocsinak. Az azért. Megint sötét van. Picsálva. Jó van. Erre kell jönni. Tömbbe kell még nagyon messze vagyunk. Amúgy nem tudom, miért jöttünk ilyen messze, nem lett volna elég egy közelebb út. Most mi van? Jó. Nem vette be a kanyart. Súcsmurakba ma. Nem vette be a kanyart, hát. Várjatok csak egy kicsit, mert már megint kezd homályosodni a kép. Csinálok valamit. Addig nézzétek. Semmit. Szóval mindjárt. Na szóval itt is, sokkal jobb. Szóval akkor mehetünk is így tovább. Így már az érdöfi. No, így már másabb. Szóval most hogy van ez? Most egyenesen vagy 100 eurót fizet. Hát azért 100 eurót azért még meg kell fizetni. Most merre? Hát én befordulok itt. Annyi idő van, hogy befordulok itt. Annyi sáv. Megint legyött az a nyomorútság, így megint homályos lesz, várjatok. Persze. Szóval itt is vagyok. Jobb. Párszor. És akkor megyünk. Azt igazából erre kell eljönni, nem erre kell. Na, megyünk valamerre. Megyünk valamerre. De jó, nem mondtam, megyünk valamerre. Szerintem erre kell menni. Megyünk egyenesen. Szerintem erre. Szerintem erre kell menni. Motorhiba. Ennyi. Itt van a vége a videónak. Befedezgett a kamion. Újra mehetünk majd valahova, második rész. Szóval gyerekek, sajnos itt hagyjuk abba a videózást, mert besült a kamion. Elmegyünk máshova, egy kompra felviszünk a harmadik részben, eurót, második rész.
sajnálatosan ezt kell mondanom. De most megyek. Pisztácia, sziasztok. Szóval a harmadik része, szóval ez volt a második, harmadik. Újra valahogy megcsinálok. Valahova máshol megyünk. Szóval no, sziasztok.